sorszámú versenyzőnk. A sakk története a legendák világában nyúlik vissza. A jó és a gonosz harcát, a fekete és a fehér ellentétet testesíti meg és viszi színre. Mi történne, ha életre kelnének a legendák hősei? A választ talán nem is kell keresni, hiszen mindenütt jelen van, a fényben és árnyékban, az elemek találkozásában, és közöttünk is. Kis Richard, checkmate, originál sakk!